Miért fontos ma az LMBTQ+ témáról beszélni? Üdvözöllek a NetTanár csatornán! A mai adásban arról lesz szó, miért kulcskérdés, hogy őszintén, nyitottan és pozitívan beszéljünk az LMBTQ+ témáról, akárhonnan is indulsz, bármilyen háttérből érkezel. Kíváncsi vagyok a véleményedre, szólj hozzá a műsor után a komment szekcióban. Kezdjük egy személyes vallomással. Mindannyian találkoztunk már azzal a bizonyos kérdéssel, mi közöm nekem ehhez? Vagy talán elhangzott a klasszikus mondat, engem nem zavar, de. És itt már mindenki sejti, hogy valami árnyékosabb gondolat következik. Az LMBTQ+ közösség ügye azonban nem egy kis csoport magánügye, hanem kőkeményen társadalmi kérdés. Az emberi jogokról, a szabadságról, a méltóságról, sőt, a mindennapi örömökről, boldogságról szól, magyarul arról, hogy hogyan tudunk együtt élni ebben a furcsa, de csodálatos társadalomban. Miért érdemes beszélni róla? Azért, mert még mindig tabuk, félelmek, előítéletek övezik. Sokan úgy érzik, hogy a melegség vagy a transzneműség valami idegen, valami távoli dolog, mintha csak az amerikai filmekben vagy a fővárosi bulinegyedekben léteznek. Pedig az LMBTQ+ emberek mindenhol ott vannak, a szomszédban, a boltban, a foci csapatban, a családban. A magyar társadalomban is mindig is ott voltak, csak éppen vagy csendben maradtak, vagy láthatatlanok maradtak. A pozitív, nyílt beszéd azért fontos, mert a csend bánt, a hallgatás is lehet ártó. Gondoljunk csak bele, hány fiatal érezte már magát egyedül, elveszetten, kitaszítva, csak azért, mert nem illett bele a többség skatujáiba. Hány magyar szülő fél attól, hogyan fogadja majd a világ a gyermekét, ha kiderül, hogy ő is más, vagyis pontosabban, hogy önmaga. Hány idős ember hordozza magában a titkot, félelemből, szégyenből, vagy csak megszokásból, miközben talán sosem ismerte meg az igazi felszabadultság örömét. És miért lehet ez mindannyiunk ügye? Mert a társadalmi légkör, amelyben élünk, visszahat ránk is. Minél szabadabb, elfogadóbb egy közösség, annál boldogabbak, kreatívabbak, egészségesebbek vagyunk mindannyian. Nem csak azok, akik a kisebbséghez tartoznak. A sokszínűség nem veszély, hanem kincs, mintha a világ összes színe közül csak egyet vagy kettőt engednénk használni. Pedig ott van az egész paletta. Te például milyen unalmas lenne csak fekete-fehérben nézni a világot. Magyarországon az utóbbi években nagy viták övezik az LMBTQ+ kérdéseket, politikai, jogi, kulturális fronton egyaránt. Egyesek szerint túl sok szó esik róla, mások szerint még mindig túlságosan kevés. Egy biztos, amiről beszélünk, azon változtatni is lehet. Ha tabuként kezeljük, csak a félelem, a szóbeszéd, a bizonytalanság uralkodik. Ha viszont beszélünk róla, ha meghallgatjuk egymást, őszintén, kíváncsian, akkor képesek vagyunk tanulni, fejlődni, emberibbek lenni. Ezért tehát, aki most hallgat, olvas vagy kommentel, nem számít, hogy milyen háttérből érkezel, vagy hogy személyesen érintett vagy-e. Az LMBTQ+ téma a tiéd is. Az elfogadás, a sokszínűség, az emberi méltóság egyetemes. Mint egy jó társas játékban. Mindenki számít, mindenki hozzátesz valamit, mindenkiért érdemes küzdeni. Szóval dőlj hátra, vagy gyere közelebb a mikrofonhoz. Ma az emberi sokszínűségről, elfogadásról, örömről. És persze a tudomány mai állásáról fogunk beszélgetni. Kérlek, írd meg, mi jut eszedbe. Te hogyan látod ezt a kérdést? Kíváncsian várom a gondolataidat. Létezett-e valaha normális a sokszínűség története? Honnan ered az LMBTQ+ emberek és identitások jelenléte? És mit jelent valójában a normális a történelem tükrében? Ha van egy szó, amit a társadalom kényszeresen szeret használni, az a normális. De tényleg volt valaha olyan korszak vagy hely, ahol csak egyféle szerelem, csak egyféle nem, csak egyféle út volt elfogadott? Ha megnézzük a történelmet, kiderül, a valóság sokkal, de sokkal színesebb,
sőt, néha egyenesen szivárványos. A múltban sem voltak egyszínűek az emberek. Már az ókori világban is sokféle módon érték meg az emberek a szerelmet, a nemiséget, az identitást. Görögországban, ha már itt vagyunk Európa szívében, például mindenki ismeri Szókratész és Platón történeteit. Az ókori görögök számára a férfiak közötti szerelem teljesen természetes volt, sőt, gyakran ünnepelték is. Az athéni agorán valószínűleg többen suttogtak Szókratész fiúbarátairól, mint arról, milyen filozófiai tételeken vitatkozott. De menjünk még messzebbre. Havain a nagy felfedezések előtt azonos nemű párok is házasodhattak, és ezt a helyi kultúra részeként tisztelték. Indonéziában is már réges-régen léteztek olyan szavak a helyi nyelvekben, amelyek a nemi sokféleséget jelölték. Sőt, az észak-amerikai őslakosok között a kétlelkű embereket, vagyis azokat, akik férfi és női jellemzőket egyaránt hordoztak, spirituális ajándéknak tartották. A magyar néphagyományban bár a szexualitásról kevesebb írásos emlék maradt fenn, bizonyos szokások, dalok, pajzán történetek utalnak arra, hogy a sokféleség nem volt ismeretlen, csak a későbbi évszázadok szemérmessége homályosította el. Szóval mi történt? Mikor lett a világ szürkébb, mint volt? Hát a történelemben a normák és elvárások gyakran változtak a vallási, politikai vagy társadalmi hatások miatt. A középkorban például az egyház mindent megtett, hogy egységes és erkölcsös viselkedési kódexet kényszerítsen rá az emberekre. Ezt követték az állami szabályozások, amelyek egyre inkább büntették, stigmatizálták a másságot, miközben a sokféleség soha nem tűnt el. Elég csak Alan Turing, vagyis Alan Turing példájára gondolni, aki a számítógépek atya lett, de saját hazája üldözte el pusztán a szerelme miatt. Magyarország sem kivétel. Elég csak kinyitni egy 20. század elejé naplót vagy visszaemlékezést, és bizony előkerülnek titkos szerelmek, elhallgatott élettörténetek, furcsa bácsik és nénik, akik valahogy sosem házasodtak, de mindig vidáman társasági életet értek. A rendszerváltás óta ugyan javult a láthatóság, de a történelmi múlt feldolgozása még várat magára. Például nem sokat tanítanak a magyar iskolákban arról, hogy a Kádár korszakban a melegség létezett, csak jobb volt, ha nem beszéltek róla. Fontos látni, hogy az LMBTQ+ közösség soha nem volt új jelenség. Akik ma azt mondják, hogy ez most jött be nyugatról, vagy régen ilyen nem volt, azok valójában egyfajta emlékezetkiesésben szenvednek. Ahogy Misáók is mondja, a queer történeteket gyakran szándékosan kihagyják a történelemből, mint egy puzzle, amiből direkt hiányoznak darabok. És ha hiányos a kép, ne csodálkozzunk, ha az emberek félnek a változatosságtól. A normális tehát soha nem volt egyszínű, és igazából a szó sem jelent mást, mint a többséghez igazított szabályt. De ettől még a kisebbség is épp annyira értékes része az emberiségnek, mint bármelyik többségi csoport. Az emberi sokszínűség öröktől fogva létezett. Csak mindig voltak, akik nem vették észre, vagy inkább nem akarták észrevenni. Ahogy egy magyar közmondás mondja, amit nem látsz, attól még létezik. És ez az LMBTQ+ emberekre is igaz. A történelem nem egy szürke kockás füzet, hanem egy szivárványos napló. Csak legyen bátorságunk elolvasni az összes oldalát. Vele született vagy szerzett. Mit mond a tudomány a szexuális orientációról és a nemi identitásról? Lehet-e, hogy valaki így születik, vagy a környezet, a kultúra, az életút formálja az identitást? Ez az a kérdés, ami valószínűleg minden LMBTQ+ témájú beszélgetésben elhangzik. Vajon valaki tényleg így születik, vagy egyszerűen csak megváltozik az élete során? Sokan szeretnének egy egyszerű, fekete-fehér választ. De, és most kapaszkodj meg, a tudomány sokkal színesebb képet mutat. Kezdjük a klasszikus született így gondolattal.
Az utóbbi 30-40 évben rengeteg kutatás szólt arról, hogy vajon van-e genetikai, biológiai oka annak, hogy valaki meleg, leszbikus, biszexuális, transznemű vagy bármilyen más identitással él. A 90-es években hatalmas lelkesedéssel kutatták a meleg gént, vizsgálták az agy szerkezetét, a hormonális hatásokat. Találtak is különbségeket. Például bizonyos agyterületek eltérőek lehetnek a meleg férfiaknál, de a kutatási eredmények, hogy finoman fogalmazzak, nem adtak egyértelmű választ. Ha lenne egyetlen meleg gén, akkor az egypetéjű ikrek között minden esetben mindkettő meleg lenne. A valóság azonban az, hogy ha az egyik iker meleg, a másik csak körülbelül 30-40%-ban lesz az. Ez azt mutatja, hogy a gének számítanak, de nem döntenek el mindent. Aztán ott a hormonális hatás. Laboratóriumi patkányokon kimutatták, hogy a hormonális környezet befolyásolja, hogyan viselkednek később. De az ember ennél kicsit összetettebb. Van tehát biológiai hajlam, de nem egyértelmű kőbevésett sors. Az identitás kialakulásához a tudomány ma már úgy áll hozzá, biológiai, genetikai, hormonális, pszichológiai és társadalmi tényezők egyaránt szerepet játszanak. Ez pedig azt jelenti, hogy a szexuális orientáció és a nemi identitás nem bináris, igen vagy nem kérdés, hanem egy hatalmas, árnyalt spektrum. És akkor jön a kultúra. Ha valami az utóbbi 10-20 évben nagyon megváltozott, az az, hogy egyre többen mernek nyíltan LMBTQ+ identitással élni. A Z-generációban, vagyis a 2000 után született fiatalok között majdnem minden 5. ember vallja magát nem heteroszexuálisnak. Ez 5-ször több, mint a 10 generáció, vagyis a 60-as, 70-es években születettek aránya. Most mondhatnánk, hogy a biológia nem változik ilyen gyorsan, tehát valami más is hat ránk. A szociológusok és pszichológusok szerint, amikor a társadalom nyitottabb, elfogadóbb, akkor az emberek bátrabban vállalják fel valódi önmagukat. De az is igaz, hogy a kortársak hatása, a kultúra, a környezet segíthet abban, hogy valaki rátaláljon az identitására, vagy akár abban is, hogy azt rugalmasabban élje meg. Van egy másik izgalmas gondolat is, a fluiditás. A szexuális orientáció és a nemi identitás bizonyos embereknél változhat az élet során. Különösen nőknél figyelték meg, hogy például valaki 10 évesen heteróként azonosítja magát, aztán 20-as éveiben biszexuálisnak, majd később leszbikusnak. Ez nem divathullám, nem szeszély, hanem egyszerűen az emberi psziché és szexualitás sokszínűsége. Az sem ritka, hogy valaki csak 40-50 évesen vállalja fel, hogy nem az a nem, amit születéskor ráírnak az anyakönyvi kivonatára. Másoknál viszont egész életükben stabil marad a szexuális orientáció. Itt kapcsolódik be a pszichológia. Az emberi agy szeret dobozolni, vagyis egyszerű, jól átlátható kategóriákban gondolkodni. Ezért olyan népszerűek a meleg vagy heteró, férfi vagy nő szembenállások. Valójában azonban minden ember más, minden életút más, és ami egyiknél teljesen rögzült és vele született, az a másiknál rugalmasabb, mozgékonyabb, változóbb lehet. Fontos hangsúlyozni, a tudomány jelenlegi állása szerint nincs egyetlen ok, amely mindent megmagyarázna. Ez nem jelenti azt, hogy a született így gondolat teljesen téves lenne, sokak számára tényleg ez a tapasztalat, de azt sem, hogy minden identitás szabadon, tetszés szerint formálható. Ez egyéni kombináció, amelyben biológia, genetika, hormonok, kultúra, környezet, személyes élmények mind-mind összeadódnak. A lényeg, mindenki saját magát ismeri legjobban, és senki nem mondhatja meg kívülről, hogy ki vagy belül. És még egy fontos dolog, attól, hogy valami változhat, még nem gyógyítható, nem megszüntethető. Az úgynevezett konverziós terápiák, vagyis azok a próbálkozások, amikor valakiből mindenáron heterót vagy ciszneműt akarnak csinálni, a tudomány szerint hatástalanok, sőt, kifejezetten károsak,
többek között depresszióhoz, szorongáshoz, sőt öngyilkossághoz is vezethetnek. Ezért már a világ legtöbb fejlett országában, így Magyarországon is. Jogi vagy szakmai ajánlások tiltják ezeket a módszereket. Összefoglalva, az identitás egy varázslatos, bonyolult, soha nem kész történet. Lehet benne állandóság, lehet benne változás, lehet benne sok-sok árnyalat. És ez így van jól. Ha tudományos szemmel nézzük, akkor a legjobb, amit tehetünk, hogy elfogadjuk. Mindenki útja egyedi, minden identitás érvényes, és senki nem szorul magyarázatra azért, aki vagy ami. Ez a világ szivárványos szépsége. Miért nem a született így érv a legerősebb? A jogi és etikai megközelítés. Miért nem elég, ha az egyenlőség mellett csak a veleszületettségre hivatkozunk? És hogyan alapozható meg valódi jogi és etikai értelemben az LMBTQ+ emberek elfogadása? Érdekes paradoxon, az LMBTQ+ jogokért küzdők évtizedekig használták a született így érvet, mégis ma egyre többen kérdőjelezik meg, hogy ez valóban a legerősebb alap-e az elfogadás és az egyenlőség számára. Vajon tényleg csak azért kell tisztelni valakit, mert nem tehet róla? Nem lehet, hogy az egyenlőségnek sokkal mélyebb, univerzálisabb alapja van. A Born This Way, magyarul született így, gondolat azért vált népszerűvé, mert egyszerű és emberi. Ha valaki nem tehet arról, amilyen, akkor igazságtalan őt emiatt bántani. Ez logikusnak tűnik, sőt, hosszú ideig az LMBTQ+ mozgalmak legerősebb fegyvere volt. Elég csak Lady Gaga világhírű dalára gondolni, amely szinte himnusz lett. Még a bíróságok is gyakran hivatkoztak rá. Amerikában például a faji vagy nemi megkülönböztetés tilalmát is részben azzal indokolták, hogy ezek változtathatatlan, vagyis beleszületett tulajdonságok. Csak hogy a jog, sőt, ha józan íz is többről szól. Gondolj csak bele, valóban csak azoknak jár jogvédelem, akik nem tehetnek róla. Akkor például a vallásszabadságot is el lehetne venni, hiszen a vallás gyakran az ember választja. Mégsem mondja senki, hogy ezért nem érdemel védelmet. Ugyanez igaz a politikai nézetekre vagy a szólásszabadságra is. Ezek mind-mind döntések, mégis alapvető jogokat élveznek. A magyar alaptörvény, vagyis az ország legfőbb jogszabálya is rögzíti, hogy minden embernek joga van az emberi méltósághoz, a szabad önkifejezéshez, és hogy a diszkrimináció tilos. Az Európai Unió jogrendje is ezen az elven alapul. Nem azért jár védelem, mert született így valaki, hanem mert minden ember egyenlő méltóságú, mindenkit megillet az önazonosság szabadsága. Az LMBTQ+ emberek jogai tehát nem kegy, amit a társadalom nagy kegyesen ad, hanem alapvető, elidegeníthetetlen emberi jogok. Ráadásul a született így érv még veszélyes is lehet. Ha csak azoknak jár elfogadás, akik bizonyíthatóan nem tehetnek róla, akkor mindenki más, például aki később találja meg önmagát, vagy identitása életútja során változik, kikerülhet a védelem alól. Gondolj bele, mi van azokkal, akik például 40 évesen családalapítás után vállalják fel, hogy valójában meleg? Biszexuális vagy transznemű az identitásuk, ők kevésbé érdemelnek méltóságot? A válasz egyértelműen nem. Az igazság az, hogy a társadalom akkor egészséges, ha minden tagját választásaitól, életútjától, történetétől függetlenül képes tisztelni és elfogadni. A jogi érvek ma már egyre inkább az irracionális gyűlölet, a logikátlan előítélet elleni védelmet helyezik előtérbe. Vagyis azért nem szabad valakit diszkriminálni, mert minden ilyen megkülönböztetés értelmetlen, igazságtalan, társadalmilag káros. Hazai példák is mutatják, mennyire aktuális ez a gondolat. Magyarországon az utóbbi években többször is született olyan bírósági döntés, amely egyértelműen kimondta, azonos jogok illetnek meg mindenkit, függetlenül attól, hogy a társadalom többsége ezt mennyire támogatja. A jog nem a többség ízlését tükrözi, hanem mindenki védelmét szolgálja. Még akkor is, ha néha nehéz elfogadni, hogy nem csak a mi csapatunk számít. Az etikai érvek talán még erősebbek. Mitől vagyunk emberek?
Attól, hogy választani, fejlődni, változni képes lények vagyunk. Az önrendelkezés, vagyis az, hogy mindenki maga döntheti el, ki akar lenni, hogyan szeret, hogyan él, nem valamiféle különleges kiváltság, hanem mindannyiunk közös alapélménye. És ezt nem veszélyezteti, ha valaki nem fér bele a többségi dobozba. A végső, igazán progresszív érv pedig az, hogy az LMBTQ+ emberek elfogadása nem csak nekik jó, hanem mindannyiunkat felszabadít. Minél sokszínűbb, nyitottabb, elfogadóbb egy társadalom, annál kreatívabb, boldogabb, rugalmasabb, innovatívabb is lesz. Ezt ma már a szociológia és a közgazdaságtan is igazolja. Szóval a jövő azoké, akik képesek túllépni, a született így nem tehet róla érv szűk keretein, és felismerik, a jog és az erkölcs mindenkit megillet, aki tiszteli mások jogát a saját boldogságára. Ez az igazi egyenlőség, és ez az, amiért érdemes küzdeni, akárki vagy, akárhol tartasz az életedben. Milyen életörömöket ad az LMBTQ+ közösség? Hogyan gazdagítja a társadalmat és a mindennapokat az LMBTQ+ emberek jelenléte, és mi mindent tanulhatunk tőlük az örömről, felszabadultságról, kreativitásról. Amikor szóba kerül az LMBTQ+ közösség, sokan csak a küzdelmekre, diszkriminációra, jogi harcokra gondolnak. Pedig az LMBTQ+ emberek nem csupán túlélni tudnak, hanem élni is, nem is akárhogy. Olyan örömforrást, kreativitást, derűt és felszabadultságot hoznak a világba, amit mindannyian irigyelhetnénk tőlük. És tudod mit? Ebből mindenki tanulhat, sőt, ebből mindenki nyer. Gondolj csak bele, milyen érzés lehet felszabadultan táncolni, nevetni, ölelni azt, akit szeretsz, anélkül, hogy félnél vagy szégyenkeznél. Sok LMBTQ+ ember számára maga a lét, a boldogság, a mindennapi öröm is forradalom. Generációkon át azt tanulták, hogy rejtegetniük kell önmagukat. Mégis újra és újra megtalálták az utat a boldogsághoz, például egy szivárványos zászló alatt, egy közös Pride felvonuláson, egy táncparketten vagy egy családi vacsorán, ahol végre önmaguk lehetnek. A legjobb példa erre az örömre maga az LMBTQ+ közösségi élet. A választott családok ereje, az elfogadás, a támogató baráti körök, a közös ünnepek. A melegbárok, drágsók, közösségi rendezvények, művészeti projektek mind-mind arról szólnak, hogy a különbözőség nem hátrány, hanem kincs. Az igazi buli nem ott van, ahol mindenki egyforma, hanem ott, ahol mindenki felszabadult lehet. Misha Oak, a kanadai tanár és aktivista meséli, hogy amikor szivárványos zászlókat tettek ki az iskolában, volt, aki azt mondta, ne dörgöljétek az orrunk alá másságot. Pedig a zászló célja nem az, hogy provokáljon, hanem az, hogy mindenki érezze, biztonságban lehet, örülhet, nevethet, felszabadultan élhet. Kutatások igazolják, hogy azokban az iskolákban, ahol biztonságosabb és elfogadóbb a légkör, nem csak az LMBTQ+ diákok érzik jobban magukat, hanem mindenki. Rövidebbek a mosdósorok, kevesebb a konfliktus, sőt még a tanulmányi eredmények is jobbak. Hát kell ennél erősebb érv az elfogadás mellett. De ott van a kreativitás is. Gondolj csak Alan Turingra, vagy ahogy magyarosan mondanánk, Alan Turing, aki feltalálta a számítógépet, és megnyerte a II. Világháborút a szövetségeseknek. A különbözőség, a kívülállóság sokszor adja azt az inspirációt, amelyből a világ legnagyobb újításai, művészi forradalmai születnek. Ha mindenki csak normális lenne, lehet, hogy sosem találtuk volna fel a balettet, az elektromos autót vagy a miniszoknyát. Az LMBTQ+ közösség emellett az életöröm titkait is ismeri. Hogyan kell igazán szeretni, bátorítani, elfogadni önmagad és másokat. Nem véletlen, hogy egy felmérés szerint a világon majdnem 700 millió ember nem heteroszexuális vagy nem cisznemű. Gondolj bele, milyen lenne, ha mindannyian elrejtenék a tehetségüket, a derűjüket, a színes személyiségüket. Az elfogadás felszabadít,
és ez nem csak a kisebbség, hanem a többség érdeke is. Magyarországon is egyre több a pozitív példa. Vannak szülők, akik büszkén állnak gyermekeik mellé. Művészek, sportolók, tudósok, akik nyíltan vállalják magukat. Sőt, már vidéki városokban is szerveznek közös, elfogadó közösségi programokat. Ezek az alkalmak mind azt üzenik, a boldogság nem kiváltság, hanem mindannyiunk alapvető joga. Az öröm akkor igazi, ha mindenkié lehet. Az LMBTQ+ emberek tehát nem csak túlélnek, hanem élni tanítanak. A szivárvány igazi jelentése nem az, hogy mindenki más, hanem az, hogy mindenkinek van helye az égbolton. Az életöröm, a kreativitás, az önelfogadás, a közösség ereje, ezek azok az ajándékok, amelyeket ez a közösség adhat, ha hagyjuk, hogy mindannyian a saját színeinkben ragyogjunk. Miért félnek mégis sokan? Előítéletek, félelmek, tévhitek. Mi okozza az LMBTQ+ emberekkel szembeni félelmeket, hogyan születnek a szóbeszédek, és mit mutatnak a magyar tapasztalatok? Ez az a kérdés, amire minden LMBTQ+ ember, minden támogató szülő, barát, tanár újra és újra keresi a választ. Ha a sokszínűség ennyi örömöt, kreativitást, szabadságot hozhat a világnak, miért érez mégis sok ember félelmet, távolságot, sőt elutasítást? A válasz, mint minden igazán emberi kérdése, nem egyszerű, de nagyon is érthető. Először is az emberi agy szereti a megszokottat. Evolúciósan úgy vagyunk kódolva, hogy ami ismerős, az biztonságot ad. Ami pedig új, szokatlan, ismeretlen, az néha gyanakvást, félelmet vált ki. Akár csak egy furcsa étel, egy új szomszéd, vagy egy szokatlan frizura. A másság nem velünk született ellenségünk, hanem egy természetes pszichológiai reakció. Csak hogy a modern társadalom elképesztően összetett, ezért ha mindig csak az ismerőst keresnénk, sosem tanulnánk semmi újat. Sok tévhit és szóbeszéd születik abból, hogy az LMBTQ+ embereket új jelenségnek vagy veszélynek állítják be. Ezek a narratívák gyakran politikai vagy vallási érdekből terjednek, hiszen a félelem irányítható és néha hasznos eszköz lehet, ha valaki meg akarja osztani a társadalmat. Pedig valójában az LMBTQ+ emberek sosem voltak többen vagy kevesebben, mint régen. Csak most többen mernek önmaguk lenni, és erről beszélni is. Az idegenség érzését tovább erősítheti, ha valaki nem ismer személyesen LMBTQ+ embert, vagy sosem hallotta az ő történetüket. Magyarországon a közelmúltban több felmérés is készült a témában. Ezekből kiderül, az emberek többsége ugyan személyesen nem tapasztalt semmi rosszat az LMBTQ+ közösség tagjaitól. Mégis bizonytalan, távolságtartó vagy egyenesen elutasító lehet. Főleg akkor, ha az információit csak szóbeszédből, híresztelésekből vagy szenzációhajhász médiából szerzi. Egy fiatal vidéki melegfiú például így mesélte. Az osztályomban, amikor először elmondtam, hogy meleg vagyok, volt, aki csak annyit mondott, na is, más meg hónapokig nem szólt hozzám. Aztán egyszer csak átjött focizni. Az első reakció gyakran a bizonytalanság, de ez átléphető, ha van párbeszéd, ha van személyes kapcsolat. A félelmek egy része abból is fakad, hogy sokan úgy érzik, valami elvész, ha új identitások jelennek meg a társadalomban. Pedig a valóságban senki nem veszít semmit azzal, ha mások szabadabbak lesznek, sőt, éppen, hogy mindenki nyer. Ahogy egy anya mondta a budapesti Pride-on, amióta a fiam coming out-olt, én is sokkal nyitottabb, boldogabb ember lettem. Rájöttem, hogy nincs mitől félni, és hogy az élet így teljes. A tévhiteket csak tudással, példákkal, történetekkel lehet oldani. Sok magyar középiskolában, ahol LMBTQ+ érzékenyítő órákat tartanak, a diákok előítéletei pár óra alatt oldódni kezdenek. Nem azért, mert valaki meggyőzi őket, hanem mert meglátják, az LMBTQ+ emberek ugyanolyan hétköznapiak, szerethetőek, viccesek, néha éppen ugyanolyan bénák matekból, mint bárki más.
Az iskolákban, munkahelyeken, családokban minden egyes személyes beszélgetés, minden egyes történet lebont egy-egy téglát az előítéletek falából. A félelem helyét idővel átveszi a kíváncsiság, az elfogadás, de ehhez bátorság, türelem és nyitottság kell. És persze egy kis humor sem árt, hiszen a félelem gyakran csak addig félelmetes, amíg nem nevetsz rá. Végül a félelmek és tévhitek ellenszere mindig a találkozás. Minél többen vállalják önmagukat, minél több LMBTQ plusz történet kerül a nyilvánosság elé, annál inkább ráébred a társadalom. Mindenki más, de pont ettől leszünk együtt, közösen, igazán emberek. Mit tanulhat mindenki az LMBTQ plusz emberektől? Milyen életleckéket ad a szivárványos közösség a bátorságról, önazonosságról, empátiáról, miért lehetne mindannyiunknak példakép? Van egy régi mondás, ami valahogy így szól. Aki nem tanul, az ismétel. Nos, ha egyetlen embercsoport képes volt ráébreszteni a társadalmat arra, hogy mindig lehet máshogy gondolkodni, az az LMBTQ plusz közösség. Nem azért, mert különlegesek vagy többek lennének, hanem mert minden nap, minden tettükben ott a bátorság, az őszinteség és az önazonosság példája. Gondolj csak bele, micsoda erő kell ahhoz, hogy valaki egy olyan világban, ahol az eltérés a normától gyakran büntetendő vagy gúnytárgya, mégis felvállalja, ki is ő valójában. Az LMBTQ plusz emberek többszörösen is kénytelenek voltak szembenézni saját félelmeikkel, és megküzdeni a környezetük előítéleteivel. Ez a bátorság nem hangos, nem harsány, sokszor csendes, visszafogott, néha még önironikus is. De ez az a bátorság, amiből mindenki tanulhat, hiszen ki ne érezte volna már, hogy nem fér be valahová, hogy nem elég jó, vagy nem megfelelő. Az önelfogadás, a saját útvállalása mindenki útja, csak éppen nem mindenki teszi meg az első lépést. A másik fontos tanítás az empátia. Az LMBTQ plusz emberek rendszeresen szembesülnek azzal, milyen nehéz lehet másként élni, gondolkodni, érezni. Ez az élmény erősíti bennük a megértést, az elfogadást, a mások támogatását. Nem véletlen, hogy számos önkéntes program, segítőcsoport, érzékenyítő kezdeményezés éppen ebből a közösségből indult el. Hiszen aki maga is tapasztalta, milyen kívülállónak lenni, sokkal inkább hajlandó másokat is befogadni. De tanulhatunk a humorból és a rugalmasságból is. Hányszor látjuk, hogy az LMBTQ plusz emberek a legkeményebb helyzetekből is képesek viccet csinálni. Nem azért, hogy bagatelizálják a fájdalmat, hanem mert tudják, a humor segít túlélni. Gondoljunk csak a legendás drag show-kra, ahol a társadalmi szabályokat kifordítják, kifigurázzák, és közben épp azt tanítják. A szabadság ott kezdődik, ahol nem kell mindenáron beállni a sorba. Az önazonosság vállalása a társadalom számára is példa. A tudomány régóta igazolja, hogy azok a közösségek, ahol megengedett önmagadnak lenni, egészségesebbek, kreatívabbak, boldogabbak. Egy magyar kutatás szerint azokban a munkahelyeken, ahol bátran vállalhatják magukat az LMBTQ plusz kollégák, ott a többi dolgozó is kiegyensúlyozottabb, hatékonyabb, sőt, míg a fluktuáció is alacsonyabb. Az önazonosság tehát nem csak egyéni bátorság, hanem közös nyereség. És végül ott van a szabadság tanítása. Ahogy egy híres kanadai aktivista mondta, az igazi ajándék, ha szabadon élhetünk, szerelmesek lehetünk, táncolhatunk, nevethetünk, önmagunkat adva. Ha elég bátor vagyunk ahhoz, hogy mások különbözőségét ne fenyegetésnek, hanem lehetőségnek lássuk, akkor a saját életünk is színesebb, gazdagabb lesz. Az LMBTQ plusz közösség tehát nem csak elfogadást kér, hanem példát is ad. Hogyan lehetsz önazonos, hogyan állhatsz ki másokért, hogyan szeresd magad, és hogyan merj szabadon élni. És ezek az életleckék mindannyiunkat közelebb vihetnek ahhoz,
hogy igazán emberi, elfogadó, boldog társadalmat teremtsünk. Nem csak a szivárvány alatt, hanem minden nap, minden percben. Hogyan tovább? Befogadás, fejlődés, közös jövő. Hogyan építhetünk valóban nyitott, emberibb társadalmat, ahol az LMBTQ+ emberek is otthon érzik magukat, és mi mindent tehetünk ezért mindannyian Magyarországon is. Ha eddig eljutottál ebben a podcastben, egy dolgot már biztosan megtapasztaltál. Az LMBTQ+ közösség kérdései nem más emberek problémái, hanem mindannyiunk közös ügye. És ez nem csak nagy szavak szintjén igaz, hanem a mindennapokban, a saját környezetünkben, iskolában, munkahelyen, családban is. Felmerül a kérdés, mit tehetünk, hogy a jövő ne csak kicsit, hanem valóban befogadóbb, boldogabb, szabadabb legyen. Először is, és ez talán a legfontosabb, merjünk nyitottak lenni. Ne féljünk kérdezni, beszélgetni, meghallgatni a másikat, akár nem értünk egyet mindenben. Az elfogadás nem azt jelenti, hogy mindig mindenről ugyanúgy gondolkodunk, hanem azt, hogy tiszteljük egymás szabadságát, méltóságát és jogát az önazonossághoz. A közös jövő alapja a kíváncsiság és a fejlődés. Ahogy a tudományban sincs végső igazság, úgy a társadalmi együttélésben sincs végleges recept. Mindig van hová fejlődni. Aki ma még félelemmel, bizonytalansággal vagy előítélettel fordul az LMBTQ+ emberekhez, holnap talán már büszke támogató lesz, ha megengedi magának, hogy tanuljon, változzon, jobban megértse a másikat. Mit tehetünk mi, hétköznapi emberek? Lehet, hogy valaki sosem fogja tudni, milyen coming out-olni, vagy milyen érzés, ha a szerelmét megkérdőjelezik. De ettől még empatikus lehet. Lehet támogató barát, nyitott szülő, jófej kolléga, vagy egyszerűen csak kíváncsi, érdeklődő ember. Minden nap, amikor egy LMBTQ+ embert nem ítélsz el, hanem megérted, egy kicsit jobb hely lesz a világ. Minden beszélgetés, minden kedves szó, minden vicc, amit már nem a kirekesztésen, hanem a közös emberi élményen keresztül mesélsz, számít. Hazai példákat is látunk, egyre több közösség, iskola, szervezet indít érzékenyítő programokat, vagy csak egyszerűen helyet ad a sokszínűségnek. Vannak települések, ahol a helyi könyvtár, művelődési ház vagy sportegyesület is aktívan tesz a befogadásért, és ezzel nemhogy gyengül a közösség, hanem erősödik. Az elfogadás, a támogatás, a közös öröm nem veszel senkitől, sőt, felszabadít, erőt ad, és végső soron jobbá teszi az egész országot. A jövő tehát azoké, akik nem csak szavakkal, hanem tettekkel is kiállnak a sokszínűség mellett. Ha ma még csak annyit teszel, hogy meghallgatsz egy történetet, vagy leállsz beszélgetni egy Pride-ra készülő baráttal, már tettél egy lépést egy jobb világ felé. És minden kis lépés, minden apró gesztus, minden őszinte szó hozzáadódik a nagy egészhez. Mert végső soron, és ez most lehet kicsit pátoszos, de így igaz, mindannyian ugyanazt keressük, elfogadást. Szeretetet, biztonságot, boldogságot. Az LMBTQ+ emberek jogai, örömei, nehézségei ugyanazok, mint mindenki máséi. Csak néha egy kicsit színesebben, egy kicsit hangosabban, egy kicsit bátrabban jelennek meg. Ha ezt felismerjük, ha együtt építjük tovább a közös jövőt, akkor egyszer tényleg elérhetünk oda, ahol a szivárvány nem csak jelkép, hanem mindannyiunk közös otthona lesz. És ha valaha is bizonytalan lennél, hogy merre indulj, emlékezz, nem kell mindent azonnal tudni, csak elég nyitottnak lenni a tanulásra, az elfogadásra és a változásra, mert ettől leszünk igazán emberiek, és ettől lesz a jövő tényleg mindenkié. Örülök, hogy velem tartottál ebben a nem mindennapi utazásban, ahol együtt fedeztük fel az LMBTQ+ közösség valódi arcait, örömeit, nehézségeit, és azt mennyi mindent tanulhatunk egymástól, akárhonnan is érkeztél. Bármilyen háttérrel, gondolkodással,
Köszönöm, hogy meghallgattad ezt a podcastot, és ha bármilyen gondolatod, kérdésed, vagy akár személyes történeted van, ne tartsd magadban, írd meg a kommentek között. Itt tényleg számít a véleményed, és jó lenne egy élő, értelmes beszélgetést indítani erről a sokakat érintő témáról. Ha úgy érzed, támogatnád a csatornát. Csatlakozz tagként, így extra tartalmakhoz és közös programokhoz is hozzáférhetsz. Ne felejts el feliratkozni, és nyomd meg a harangikont is, hogy ne maradj le a következő videókról, hiszen rengeteg izgalmas, tudományos és emberi témával készülök még. Nézz körül a csatornán, válogass a korábbi epizódok között is. Biztos vagyok benne, hogy találsz olyat, ami elgondolkodtat vagy megmosolyogtat. Köszönöm, hogy részese voltál ennek a beszélgetésnek, és hogy együtt próbáltuk színesebbé, nyitottabbá tenni a világot. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi, és fedezd fel a világ csodáit.